Elsőként, amint látják, Árpád vezér zászlaja, az árpádságos zászló legelégetni nemzeti szimbólum, amely nemzetünk egységét fejezi ki. Második zászló, Kazakisztán zászlaja. A harmadik, török testvéreink zászlaja, Törökország. A negyedik zászló, Azerbajdzsán zászlaja. Türkmenisztán követi. Ezután Üzbegisztán lobogója vált. A hetedik zászló, Kirgizisztáni. Majd azt követi Bulgária. És Bulgária után a kilencedik zászló, Mongólia. A tizedik zászló, Baskíria. A 11. Tatársztán. Az azután következő, Burjátia. És már is lobog az Árpád-házi zászló vezetésével. A többi testvérnépünk is rágtában fog azonnal törni. Úgy van. Tehát Árpád vezér, Kazakisztán, Törökország, Azerbajdzsán, Türkmenisztán, Üzbegisztán, Kirgizisztán, Bulgária, Mongólia, Baskíria, Tatársztán, Burjátia. Baskíria, Tatársztán és Burjátia. És már is küzdőtérre lép az újabb zászlóba, mely a legtávolabbi testvérnépünk zászlaja, Jakutia. Őt követi a Tuva köztársaságból, Belső-Ázsiából. Majd a Kabard-Balkán, az Ujgur köztársaság. Azt követi a krimi tatárok lobogója. Észak-Ciprus, Ciprusi török köztársaság. Karacsály.
köztársaság zászlaját látják. Attila nagyfejedelem népelnökkel. És közelít Csaba király népének. És látom a küzdőtéren a háromszínű nemzeti logokat.